Köszöntöm az esti mérleg nézőit. Péntektől látogatási tilalmat rendelnek el a Fejér megyei Szent György Egyetemi Oktatókórházban az influenza megbetegedések halmozódása miatt. Az esti mérlegben a betegségről, a tünetekről, a kezelésről, a gyógymódokról és a védőoltásokról lesz szó. Maradjanak velünk! A betegek védelme érdekében rendelték el a kórházban a látogatási tilalmat. Ez azt jelenti, hogy bizonyos szabályokat a fertőzések elkerülése érdekében fontos betartani, de csomagokat be lehet juttatni a hozzátartozóknak, és bizonyos esetekben a személyes látogatás is megengedett. A sorozatos légzőszervi megbetegedések miatt a hatóságunk, egészségügyi intézményünk minden területére látogatási tilalmat rendelt el. Ezen a látogatási tilalommal hát sajnos be kell zárnunk a kórház kapuit, és fel kell hívnunk a betegek és a hozzátartozók figyelmét, hogy minél tehát szabályok a betartásával segítse munkánkat. Mik ezek a szabályok tulajdonképpen, mi az, amire ilyenkor figyelni kell? És aki szeretne esetleg csomagot bejutatni hozzátartozójának, vagy súlyos betegséggel fekszik bent valaki a kórházban, mi történhet, milyen opciók vannak? Hát felkészültünk, mint minden évben, tehát a kórházi kapukat be kell ugye zárnunk, ebbe a megerősített szolgálatunk fog segíteni. Természetesen a betegek kapcsolattartására joguk van a hozzátartozóknak, és a betegeknek is, ezért ugye tömegkommunikációs eszközökön, telefonon keresztül az osztályokon ugye lehet érdeklődni, illetve csomagokat lehet eljutatni a betegeknek. A Szent György Kórházban, a Seregélyesi úti telephelyünkön tudjuk fogadni a csomagokat, illetve a Seregélyes út másik oldalán, az úgynevezett kis kórházunkban a portán is tudjuk fogadni a csomagokat. Hétköznap 8 órától 18 óráig fogadjuk, és vasárnap pedig 16 óráig fogadjuk a csomagokat. Vannak kijelölt dolgozóink, akik a csomaghordásba segítségünkre vannak. Ezzel kapcsolatban az a kérésünk, hogy romlandó élelmiszer ne kerüljön a csomagokba, és ugye magas értékkel bíró eszközök és anyagok se kerüljenek a csomagokba. Természetesen a csomagok átvitelét is mi dokumentáljuk, és megpróbáljuk minél rövidebb úton az osztályokra juttatni. Személyes kapcsolattartásra van-e lehetőség? Személyes kapcsolattartásra abban az esetben van lehetőség, hogy természetesen a szüléseknél, illetve hogyha a betegünk sajnos olyan súlyos állapotban van, akkor minden esetben az osztályvezető főorvosa írásbeli engedélyt adhat, hogy egy beteget egy hozzátartozó látogathat, tehát erre is tudunk lehetőséget biztosítani. Ezen kívül ugye a kórháznak működni kell, a járóbetegellátásnak, a szakrendeléseknek működni kell, ugye ezeket természetesen a betegek jöhetnek a szakrendelésekre, de szeretnénk felhívni a figyelmet, hogy tartsuk be azokat a kézfertőtlenítési szabályokat, amik ugye már egészségügyi intézményekben is elvárt. Sok ponton vannak ilyen készülékek kihelyezve, amelyeket használjanak, szorítsanak fel a többi betegek és látogatónak is, hogy használják ők is. Meddig tart a látogatási tilalom? Hát a péntektől indul, természetesen ezt mi nem tudjuk megmondani, ez mindig a hatóság, a lejelentett megbetegedések arányában, annak az értékelésével fogja eldönteni. Az intézkedésre azért volt szükség, ugyanis a megbetegedési arány meghaladta a járványos küszöbértéket, és már az influenza vírus is kimutatásra került. A házi orvosi rendelők forgalma is jelentősen nőtt az elmúlt időszakban. Mit tapasztal a praxisában, mennyire emelkedett meg az influenzás betegek száma? Sajnos az utóbbi napokban jelentősen növekedett a felsőlégúti fertőzések száma. Általában magas lázzal, torokfájással, fejfájással jönnek a paciensek, és becsületesen 2-3 napig otthon megpróbálják különböző szerekkel csillapítani, de ezek már influenza az összerű tünetek, és utána eljönnek az orvoshoz. Mi minden tünet együttessel jár egyébként az influenza, hogyan tapasztalhatjuk magunkon a betegséget? Az idei évben első nap ilyen levertséggel, kedvetlenséggel, majd ilyen furcsa izomfájdalmakkal jelentkezik, mint hogyha egy ilyen nagyobb futás vagy nagyobb kerti munka után lennénk otthon, majd a következő napra, vagy már aznap este felszökik a láz, néhány napig fejfájás is van, és csillapíthatatlaná válik a láz, tehát 39-39,5, ezek biztos, hogy influenza tünetei. Mindenképpen vele járója a láz az influenza.
influenzás megbetegedéseknek? Ha a szervezet találkozik ezzel a vírussal, első jele az, hogy megpróbálja a testhőmérsékletét fölemelni, így próbálja elpusztítani. Ezek a vírusok nagyon érzékenyek a testhőmérséklet emelkedésére. Azt szoktuk mondani, hogy jó a kis láz, 38 fok körüli, de nyilván a fizikális tünetek és az általános problémák vagy általános panaszok, a 39 fok körül láz, az már nem jó érzés a szervezet és a paciens számára. Mi mindent lehet tenni egyébként ez alatt, a betegség alatt kezelésben? Épp a láz és a tünetekből adódóan azt szoktuk javasolni, hogy lehetőleg 38 körül lázik csillapítsák, de ne törekedjünk arra, hogy láztalanok legyünk, mert nem fog sikerülni. Azon kívül nagyon meg kell emelnünk a folyadékbevitelt, próbáljunk meg olyan ételeket fogyasztani, ami nem terheli meg a szervezetet. Az immunrendszer így is küzd a vírussal, tehát erős fűszeres, csípős ételeket, nehéz húsételeket kerüljük, könnyű vegyes diétát javaslunk, néhányszor hasmenés is jár ezekkel a betegségekkel, ennek is jót tenne a diéta, különösebb más egyéb megelőző intézkedésre nincs szükség. Gyógyszer akkor nincsen erre, ugye, tehát eljöhetünk a házi orvoshoz, hogy megalapítsák, hogy influenzások vagyunk, de erre gyógyszer nem létezik. Létezik influenzálni gyógyszer, meglehetősen magas áron, az influenza tüneteinek első napján bevéve enyhébb influenzát okozó betegséget tudunk így igazából vele átvészelni. Nem jók a világ különböző részei tapasztalatok vele, igazából nem hozza azt az árérték arányt, amennyibe ez kerül, de van rá gyógyszer. És amivel sokat tehetünk viszont magunkért, hogy a védőoltást beadatjuk, mit tud ez a védőoltás egyébként? Igen, lényegesen olcsóbb és hasznosabb a védőoltás. A védőoltás megtanítja a szervezetet arra, hogy ezeknek a vírusoknak mondhatni a rendszámát, tehát magát a szerkezetét felismerje, és amikor ez a vírus bekerül a szervezetbe, gyakorlatilag egy ismert kórokozóként azonosítja és elpusztítja. Kiknek ajánlott mindenképpen ennek a védőoltásnak a beadása? Ahogy az idei járványnak a korösszetételét nézzük, ismét azt tapasztalják a kollégák Budapesten és a megyei jogú városokban, hogy a 15-től 35 éves korosztály a legbetegebb, és a legkevésbé beteg a 20-25% körül a 60 év feletti korosztály, tehát ők már át vannak oltva. Hogyha ezt mondom, hogy a dupla annyira betegek a fiatalok, mint az idősebbek, ez a bizonyíték arra, hogy oltassuk be magunkat. Ezt a védőoltást érdemes még most beadatni, hogy az influenzás megbetegedések száma azért növekszik egyre inkább? Ahogy jeleztem, ezen a héten már emelkednek a megbetegedések száma. Mi is kaptunk egy hivatalos kérést arra az Országos Epidemiológiai Központból, hogy minél több embert még a héten vagy jövő elején oltsunk be, mert sajnos a védőoltás védettség kialakuláshoz kb. 6-8 nap kell. Pénzbe kerül ez a védőoltás, vagy hogyan tudjuk ezt kiváltani magunknak? A védőoltás bizonyos betegségcsoportban és életkor szerint elosztva a házi orvosoknál ingyenesen igényelhető, ezt a betegek tudják, ez ki van írva az orvosoknál. Egyébként ez a krónikus betegekre vonatkozik, valamint az egészséges, de 65 évnél idősebb páciensek számára, és van néhány olyan foglalkozási csoport, pedagógusok, általában még a köztisztviselők között is szoktak kérni ingyenes védőoltást, és hogyha van kapacitás, akkor beadjuk. Az influenza ellen hatásos a védőoltás, amelyet sokan igénybe is vesznek. Beadatta a védőoltást influenza ellen. Miért gondolta arra, hogy mindenképpen szeretné ezt a védőoltást beadatni? Tulajdonképpen én évek óta kapom rendszeresen ezt a védőoltást. Egy betegség folytán, meg a koromnál fogva, és nem vagyok már fiatal. Volt egy tüdőemboliám, amit szerencsésen túléltem, és ebből kifolyólag is kapom, és minden évben igénybe is veszem, és kihasználom a lehetőséget. Mit tapasztal egyébként, hogy mennyire hatásos ez a védőoltás? Hogy őszinte egyek évek óta meg se fáztam. Most pekemre, ingújba kimentem havatlapáton, és úgy néz ki, hogy ez megártott. A családtagjai mennyire adatják be ezt a védőoltást? A feleségem is rendszeresen. Hát a gyerekek más házi orvoshoz járnak a munkakörüktől kifolyólag, de ők is beadatják maguknak rendszeresen, meg az unokák is megkapják. Mi a véleménye az influenza elleni védőoltásról, beadatja-e? Én nem szoktam beadatni, de mondom, nekem valami immunitásom van gyerekkorom óta, mert egy komoly influenzát, a hongkongiát túléltem, 40 fok feletti lázat gyerekkorban, és valahogy azóta, úgy nem azt mondom, hogy soha nem kapok el betegséget, de immunis vagyok. Mit gondolom, hogy erről az influenza elleni védőoltásról? Elég sok rossz véleményt hallottam, de ez nem biztos, hogy igaz.
Szóval azt nem tudom se megcápolni, se. De mondjuk én konkrétan mondom, én nem. Nem amiatt, hogy félek az injekciótól, hanem valahogy, ha nem muszáj, nem ugrottam be magam. Hogy tapasztalja egyébként ön a praxisában, mennyire élnek a lehetőséggel, és főként milyen korosztálynak a tagjai, hogy a védőoltást beadassák maguknak? Úgy vettük észre, hogy az információáramlásnak köszönhetően most már az internetes világban és a különböző hírcsatornák révén a betegek előbb informálódnak az influenza járvány kezdetéről, mint a háziorvosuk, ez egy jó hír, és kb. 2000 forint értékben felírva bárki megkaphatja az influenza védőoltást. Mi mindenre kell egyébként ön szerint figyelni, hogy ne kapjuk el ezt a vírust? Hogyan tehetünk így, hogyha a környezetünket nézzük, akkor magunknak jót? Két részre bontanám. Vannak az egészségesek, és vannak a beteg, más betegség kapcsán beteg gondozott paciensek. Azt szoktam javasolni, hogy az egészséges, munkaképes korú, dolgozó, ingázó, tehát magyarul az országban szerte járkáló emberek számára az általános higiéniás szabályokat tartsuk be. Három különböző tárgy van, amivel leggyakrabban meg tudjuk magunkat fertőzni. Azon kívül, hogy a köhögés és a tüsszentést kerüljük, már amikor ez elkerülhető, ez a bankkártya használat kapcsán például a klaviatúra, a bankautomatáknál, a bevásárlókocsi megfogva, és azon kívül a buszkapaszkodók, vagy a tömegközlekedési eszközök kapaszkodói. Ezek használata után, hazamenetelkor fertőtlenítsük le a kezünket. Mennyi ideig tarthat egyébként maga az influenza vírus dolgozása a szervezetünkben, mennyi ideig tart, és mit szükséges ez alatt az idő alatt tennünk, hogy minél hamarabb meggyógyuljunk? Sajnos maga a betegség legalább 5-6 napig eltart, általános tünetei révén nagyon leveri a szervezetet a lábáról, és ágynyugalomra szorul ilyenkor a paciens. A szövődmények megjelenése a második héten várható, tehát ha valaki nem ment el influenza tünetekkel orvoshoz, hiszen ezt otthon is kurálhatja, de a második héten tünetei vannak, mindenképpen keresse fel a házi orvosát. Ezen a héten már előfordult tüdőgyulladás, arcüreggyulladás, egyéb komplikációk. Ugye mondta a tüdőgyulladást is, és az arcüreggyulladást is. Ezen kívül vannak-e valamilyen olyan szövődmények, amik sokkal nagyobb körültekintést igényelnek? Visszatérve az egészséges és beteg típusú paciensre, a más betegséggel gondozott és egyébként gyógyszert szedő populáció körében sajnos szívérendszeri komplikációkat, szívelégtelenséget, egyéb például a cukorbetegség fellángolását, asztmás tünetek romlását okozhatja. Tehát aki tud magáról és gyógyszereket szed erre, nem ezt a 7 napot, hanem inkább a 3-4 nap után javasoljuk, hogy jöjjön el orvoshoz, hogyha nem javulnak a tünetei. Ugye most január második hetében vagyunk, most már lassan a harmadikban, és most jelent meg leginkább így, hogy most lettek nagyobbak a megbetegedés számok. Mitől függ ez ön szerint? Függ-e attól, hogy kicsit enyhébb lett az idő, vagy mi segíti a vírusok terjedését? Ahogy a TV híradásaiból látom én is, az időjárás változás gyakorlatilag ugyan a hektikus, mint tavaly volt. Tehát azt nem mondanám konkrétan, hogy a januárban lévő hóesés, vagy az eső, vagy a szél okozza ezt. Nagyjából a harmadik, negyedik naptári héten támadja meg Európát ez a vírus, ahogy most is, és tekintetel arra, hogy ugye az 5 fok alatti hőmérsékletet szeretik, ezért ha enyhe időben 5 fok feletti átlag hőmérséklet, például, ahogy mondom, most a napokban is várható, fellángul a járvány. Az esti mérlegben az influenzával foglalkoztunk, köszönjük, hogy velünk tartottak, viszontlátásra!